Sziasztok, üdvözöllek benneteket egy újabb videóban, nem máshonnan, mint Budapestről. Most a pesti oldalt vagyok, nézzétek meg milyen gyönyörű szép a vár. Fordulunk egy kicsit, Várkertbazár, gyönyörű szép a túloldal. Na hát ez a videó, ez nem másról fog szólni, mint erről az új villamosról, ahol bemondják a főbb nevezetességeket. Én is beteszteltem a 19-es villamost, csak itt a pesti oldalon már elkezdem a videózást. Itt vagyok a pesti oldalon, a Korzónál. Rengeteg sok szálloda, hotel, mindenféle dolog van. És itt van ilyen kiülős kajáda részek, rengeteg sok turista itt étkezik. Itt van, mögöttünk van amúgy a Vigadó tér. Ott van a Vigadó téri villamos megálló. Kettes villamosnak, de én úgy döntöttem, hogy itt a Korzón lesétálok a március 15-et érre, ott szállok fel a villamosra, a kettesre, és akkor azzal elmegyek a Fővám térig, pedig felszállok a következő villengére, azt hiszem 47-es, 49-es jár arra. Na jól tudom, valamelyiket felszállok, átmegyek Szent Gellért térre, és a Szent Gellért téren fogok felszállni majd erre a új ilyen városnézős villamosos kis ínyentségre. Hát jó pofa dolog, bemondja azt. Sőt, rosszul mondtam. Nem az a Vigadó téri megálló, hanem itt lesz a Vigadó téri megálló. Elnézést kérek mindenkitől. Rosszul tájoltam be magamat. Itt lesz a Vigadó téri megálló. Azt nem tudom, hogy hívják azt a megállót. Lejön is egy kettes, vagy kettőm. Majd kiderül, hogy melyik lesz. Itt van a Vigadó tér. Itt fotózkodnak ezzel a kis szoborkával. Itt van a szoborka. Néz ki. És itt van a Vigadó. Itt egy ilyen kis képes kis kiállítás van csinálva, tekerítésen, parkba. Meg lehet lesni, hogyha gondoljátok, gyertek el és nézzétek meg, hogy miről is szól. Engem annyira nem érdekel ez a képes kiállítás. És egy 2M1352-es. Turistáskodunk most, gyerekek, turistáskodunk. Itt van a Marriott. Ebbe is szoktunk szállítani rendezvényeket. Amúgy most éppen a két részest játszok, reggeltől egyik dolgoztam, rendezvényszállítás van, itt pünkös vasárnap, itt is egy jó kis szobor. Két részest játszok, mint a BKV-sok, tudjátok, csúcsba és a délutáni csúcsba. Most éppen ráérek, ezért úgy gondoltam, hogy hasznosan eltöltöm az időt, csinálok egy kis videót. Aztán 4-től megint dolgozok. Akkor szállítjuk vissza a rendezvényt, de addig is tartsatok velem ebbe a kis videóba, amit itt éppen forog. Na hát így néz ki a Marriott. Jó nagy dög. Szálloda. Sokan szeretik. És ott van a Citadella. Gyönyörű szép. Ott van a nagy zászló is. Nemzeti színű zászlónk kirakva. Ott a vár is látszódik. Kicsi belőle. De gyönyörű a panoráma, nézzétek meg. Há, nem lehet betelni. Nagyon szép Budapest. Erzsébet híd. És jó látni, hogy mennek ezek a kis városnéző hajók is, meg rengeteg sok nagy hajó van. Jönnek a turisták. Ma is, ha nem láttam 5 vagy 6 vikinges buszt, Károly körúton, akkor egyet sem. Láthatjátok, itt is van ilyen kis kiülős, kis teraszos rész. Ott kajálnak a turisták. Szép ez a rész nagyon. Hát, akit annyira nem érdekel ez a kis turistás kis dolog, az most annyira nem fogja értékelni ezt a videót. Láthatjátok, hogy itt sétálok, és közben videnyózom itt a dolgokat, de Budapest is gyönyörű szép. Én nem nagyon csináltam ilyen turistás videót. Tegnap láttam a Sebastiánnál, hogy csinálta 19-esről amúgy egy videót.
így nekem is meghozta az ihletet, meg a jó barátom, Gábor barátom már küldte a linket, hogy lesz ilyen villamos, valahogy augusztus 28-áig lesz, ha jól olvastam, de akkor csináljunk róla egy kis videnyót. Ott megy a 19-es villamos, cafocska. Hát kérdés, hogy én el fogom-e csípni pont ezt a magyar bemondásost, vagy az angol csípemet, mert azzal nem megyek semmire, mert easy English nem nagyon tudni. Jobb lenne, hogyha magyar bemondásos lenne. Mondjuk úgy is érted, hogy Rudasfürdő, Szent Gellért tér, hogy mi van ott, ott is a fürdő, meg a szálloda, meg a Várkert bazárt is érted. Meg az ilyen dolgokat érti az ember, mert ugyanúgy mondja angolul is, mint magyarul. Csak a többi részletben nem biztos, hogy tudnám, hogy mit mond. Na, szépen haladunk a március 15-ét ér felé. Itt meg valami rekonstrukció van. Itt le van molinózva az épület, itt felújítják. Jönnek-mennek a arrivás buszok a hídon. Megy valami kis delegáció is a hídon. 3-4 rendőrautó kíséretében. Ott is egy hajó, ez a legenda, ha jól látom. Ilyen full ablakos a egész tetején mindene. Tök jó, fordul meg a Dunán. Hoppon-hoppofos busz is ott megy a budai oldalt. Tök jó, hogy azok is megindultak. Éledezik azért a város, na. Na ide van ez a kurva pandémia, senkinek se tett jót. Nekünk sem munka szempontjából, meg úgy az egész országon se. Mindenkinek pénzkiesés. Nekünk is visszaesés van sajnos munkaterén. Mentő. Rohamkocsi. Mentőorvos is volt ott. Hát sajnos vannak bajok. És ott megy a hoppon-hoppofos busz át az Erzsébet hídon, megy Budára. És a bírbasz is megy a hídon, ott láthatjátok. Ez egy Temza busz. Kettes. És itt van a március 15-et ér. Itt van egy kicsike ilyen látnivaló is. A régi romok. Meg van csinálva ilyen látszórét, be lehet nézni az ablakokon. Le van kordonozva, régen ez nem volt, csak a gördeszkások ezen ugráltak. És itt is le lehet nézni, le lehet tekinteni. Itt ilyen üvegpadlók vannak. Itt ilyen kiülős rész. Pultokkal. És itt van egy szép templom is. Esküvő lesz, ott a mennyasszony. Fotózzák. És itt van az Erzsébet híd lába. Itt a templom. És itt az Erzsébet híd alatt fogunk átmenni, és akkor go a kettes villamos. Mindenféle munkagép van itt lerakva. Úgy látszik, hogy megint valami felújítás lesz. Vízművekes. Aha, fővárosi vízművek. Csak a billencsről gondoltam, hogy az.
Mert ilyen érdekes, hogy hátul három tenger van, és így négy tenger is a körömön. Így néz ki előről. Elég érdekes szerkezet, sok vízműves gép. És akkor mi arra megyünk, arra van a kettes villamos megállója. Erre jár 105-ös moduló. Ott van szemben a Rudas gyűjtfürdő, amellett is el fogunk menni majd villamossal. Gyönyörű szépen fel lett újítva, ez elég egy török fürdő. És a Citadella. Erzsébet híd. És jön a Willinger, meg a 15-ös busz is. Érvénytelenített jelző. Négyes metró, aluljáró lejárata. Most megyünk és veszünk egy 24 órás jegyet itt a nagyszerű BKK automatában. És itt vagyunk a Fővám téren. Itt van ez a gyönyörű szép vásárcsarnok is. Nagyon szép. És itt a Beerbus közelről, amit az Erzsébet hídon videóztam. Temza autóbuszból lett átalakítva. Mellette pedig az a 601-es Solaris trolley. Ott van a csodaszép felújított Szabadsághíd, gyönyörű szép. Jön is a 47-es Willinger. Úgy gondoltam, hogy inkább villamossal menjünk át, mint a 4-es metróval. És indulunk is. És még egy Solaris Trollino. Ez pedig a 602-es. Ott. 83-ason. Csoda szépen felújított Szabadsághíd. Gyönyörű szép. Szemben van a Gellért Hotel és Gellért fürdő, ez a nagy épület. Szemből érkezik egy 49-es Willinger. Elettünk van egy 19-es
ott egy szép új Merci. Benne bagózik a sofőr, ennyi benne. A túloldalt meg a bálna. Meg az egyetem. Meg egy jó nagy hajócska. És itt így néz ki a Szabadság, így gyönyörű szép. Itt van a Gellért szálló. Egy hotel. Ki hogyan hívja. A Rudas gyorsfürdő. Hát, pont nem azt a villamos kaptam ki, ami bemondja, de mindenféleképpen föl fogok egy olyanra is szállni. Ezzel már végig megyek itt a budai régióba, itt a rakparton. Gyorsfürdő. És innen a Marriott vesti oldal. Várkert bazár. Nagyon szép messzi oldal is volt a bigadó.
ez a videó ennyi lett volna. Mindenféleképpen lesz videó erről a városnézős 19-es videó villamosról. Sajnos ez nem az volt, benéztem, de remélem tetszett nektek ez a videó, és találkozunk a következő videóban. Sziasztok, Kárla voltam, itt pünkös vasárnap alkalmában egy kis videózás a két rész között, ahogy mondottam a videó elején, hogy mai nap hála jó énnek munkával telik, én örülök neki, sokatok most pihen, hosszú hétvége a háromnapos, de mi ilyenkor is dolgozunk, nincs megállás, sziasztok!